A tegnapi napon került megrendezésre második alkalommal a Dózsa középiskolában a Lányok Napja. Az országos rendezvény egyedülálló középiskolaik szereplője a Kalocsai Intézmény. A nap célja, hogy a hölgyekkel megkedveltessék az amúgy férfiasnak mondott hivatásokat. Gyakorlatilag a meghirdetést követő egy héten belül mind a 20 helyre azonnal regisztráltak általános iskolás kislányok, akik reggel 3:45-10-kor találkoztak a Dózsában és az Asztrik téri épület könyvtárában. A regisztrációt követően elindult a felkészítés, az előkészítése a napnak. Ugye jelenleg már a Mócsi utcai tanműhelyünkben vagyunk, ahol forgószínpadszerűen a 20 kislányt csoportokra bontották, és dózsás nagylány kísérőkkel, illetve tanárnőkkel járják ezeket a helyszíneket. Itt a lányok kipróbálhatták azokat a szakmákat és a hozzá kapcsolódó eszközöknek a használatát, amik férfias hivatásokként terjedtek el. Ilyen volt például a programozás, az esztergáló pad és a gépi forgácsoló, illetve a hegesztés szimulációs eszköz segítségével. A VR szemüveggel használt hegesztőgép, ez eléggé nagy kuriózum volt a lányok szakmája, országos programsorozatán belül is, úgymond kiemelt figyelmet kapott a Dózsában található gép, és a kislányok nagyon-nagyon élvezték. Ugye most a VR szemüvegnek, illetve annak használatának van egyfajta divatja, mindent VR szemüvegen keresztül próbálunk bemutatni a mostani fiataloknak. Egyébként ez jó lehet arra, hogy a valós szakmát tulajdonképpeni körülmények között, de mégis a hőhatásoktól és a mindenféle egyéb baleseti forrástól mentesen ki tudják próbálni. Mindezek mellett a lányok megismerkedhettek az intézmény falai között folyó informatika képzéssel is, mely egyre nagyobb népszerűségnek örvend a nők körében. Mi bízunk abban, hogy az elmúlt évekhez hasonlóan a jövőben is még több lány fogja majd választani, többek között az informatikát, vagy bármilyen gépész szakmát. Erre volt már példa egyébként nálunk is, hogy gépészetágazaton lány jött hozzánk, és ő volt az egyik legjobb tanuló. Nyilvánvalóan azért nem ez a jellemző, de informatika ágazaton most már évről évre egyébként egyre több lány választja magát a szakmát. A tagintézmény vezető többek között arról is beszámolt televíziónknak, hogy a héten derültek ki a felvételi adatok, és az idei évben is nagyon sok lány jelentkezett a Dózsába. Azon belül is többen a nap folyamán a lányoknak bemutatott informatika ágazatba.